negyed szébe vitorlázás. Gergő egy kicsit élesen ment, de most jó. Tökéletes beállítás. Ugye a kocsi, az orvitorlának a kocsija. Tökéletes helyen van, és lehet látni az orvitorlának az alsó élét, meg a hátsó élét, hogy mennyire szépen áll. A teltélörök, ott elől, a szálak, tökéletesen párhuzamosak. Orvitor ugye nem ér hozzá vannihoz, és a kocsi helyes beállítása ennyire fontos, az első, alsó és a hátsó él miatt. És akkor nagy vitorla, adunk egy kis hasat neki, mivel gyengébb a szél, így is mondjuk három csomóval. És a szálakat lehet látni a nagy vitorla hátsó élén, hogy ők is jól állnak. 5-6 csomó körül is szélben vagyunk, 3 csomóval, kis túlzással. Az miért jött? 3-8-szal, bocsánat, 3-8 csomóval. Gyorsulunk,